Tehát itt a feladat ugye, hogy melyik tipikus márkával azonosítunk egy adott ruhadarabot angolul, jó? Tehát az a márka, melyik leghíresebb ruhadarabjáról ismert. Na melyik az, amit biztosan tudunk, Viki? Hát, ami biztosan... Milyen szavak vannak? Nézzük meg! Trainer, small black dress, watch, sweet sunglasses, jeans, Jewels. jewelers, bags. Na, melyiket értjük ezekből? Trainers, az a ladies. Trainers, az a? Ladies. Mi lesz trainers? Melegítők. Nadrág. Vagy? Meg inkább ilyen Meg cipő is. A projektünk témája az a divat volt, ugye a vintage címet kapta, hogy azt próbáltuk megnézni, hogy valójában ezek a régi ruhák, mondjuk az ókor vagy a reneszánszek idejét múltak el, vagy ugye volt hatással a mai divatra, és pont ez volt az alapkérdés, hogy hogyan hatottak a régi koroknak a divatjai a mai divatra, és a többi kérdés is ehhez csatlakozott tulajdonképpen. Tehát nézzünk egy ilyet, ugye melyik országban található az adott márka, akkor melyik az a márka, amit azok alapján, amiket vettünk, be tudtunk biztosan azonosítani? Hát... Országra. Versace olasz, elég olasz neve van. Igen? Louis Vuitton az francia. A Louis Vuitton francia. Az Yves Saint az meg az USA. Az francia legyen? Hát ugye nem lehet kiejteni a nevét, az szokott segíteni. Roberto az a olasz. Melyik lesz olasz? A Roberto? Igen. Amerikában nincs semmi? Oké. Az olasz. Női szavú szakon levő szakiskolás osztályról volt szó, tehát ezért tartottam fontosnak, hogy ilyen szakmabegy legyen, amit tudnak használni. A bíró. Versace. Ne olvas. Nem. Ezt mondtam. Nincs odafölül, nem az a másik. Igen, Louis Vuitton a harmadik. Milyen franciás ejtettek ki? Na, Marika egy csekket, és akkor megnézzük, hogy jók a megoldások. Csekkgomb. Úgy van. Mikor mondjuk valakire, hogy à la mode? Ezt ugye, amikor a szókártyákat készítettük, akkor megtanultuk. Mikor jelent, amikor angolul lesz mondjuk valakire, hogy à la mode? Azt mondja, ilyen opciók vannak, hogy divatos, sok ruhája van, divattervező vagy divatbemutatókra jár. Divatos mondja mindenki. Így van, ugye, hogy szó szerint és stílusban van. Angol 400. Jó, na. Here are my name. Miss Juliet. I am a fictional character from the Renaissance. I wore Elizabethan. Renaissance. Teljes mértékben kezdő, tehát teljesen. Azért próbáltunk ilyen szakmai szavakat, legyenek benne mondjuk ugye a ruhadarabok. Van, aki mondjuk korábban mindig felmentést kért, de most megtudta, hogy érezték az angol, talán nem kért többet felmentést, illetve aki tanult általános iskolában is, az is 2-es átlaggal. Romeo, így van. Without Romeo. Itt melyik ruhadarabot látjuk? Milyen opciók vannak, ugye Wig, Neck Color, Shawl vagy Medici Color? B, azt mondja, hogy B. Az a Medici. Na, nyomjátok, B-t mondtak. Nem. Mi lett volna? A Shawl, így van, a Shawl. Én szerintem azt, amit nekik tudni kell, így 9. végén azt teljes mértékben meg tudták tanulni, és azt, hogy lelkesen és büszkék el, hogy igen, most tudják, hogy ez a Medici Color, vagy a Justokor, vagy ilyesmit, és ez pont az, ami kell. Nézzük az utolsó, ezt már ugye kifejezetten a projektünkhöz. Látjátok itt ugye a 3 korszakot, amiket megnéztünk, van egy 20. századunk, ugye az ókorunk, illetve a reneszánsz. És láttok mindenféle ruhadarabokat, azokat a képeket kéne ahhoz a korszaknak a logójához közel húzni, amiket itt látok. Jó? Melyik az a ruha, amit tanultunk, hogy melyik korszakhoz tennétek? És a 20. század. Igen. A nagy galléra reneszánsz. A nagy galléra reneszánsz. A hippi, Így van, hippi az az a gyilkoló ember, az az ókorhoz. Gyilkoló ember az ókorhoz. Az a szobor is. A szobor is. Dávid. Jó? Az alsó kisföld, ez oda fenn kell megy. Kisföld. Az sem megy. Az a feketében.
van. Mindenki megkapta a saját korszakát, hogy ugye az ókor, reneszánsz, rokokó meg a 20. század, és mindenki abban a korszakban keresgélt. Hát el kellett mennünk a könyvtárba, és ki kellett keresni a 20. századon mindent. Választottunk színészeket, például én, nekem az volt Grace Kelly. Arról kellett kiírjak dolgokat, és hogy milyen ruhákat hordott, vagy hogy milyen filmekben szerepelt. Csináltak bemutatókat, tehát ők tanították meg a többieknek azt, amit az adott korszakról tudni kell, és csináltak egy kvízt, ami mondjuk három különböző, ez is fontos volt, hogy nem egyforma kvízeket, és hogy ezeken a játékokon ők tényleg leteszteljék, hogy sikeresen meg tudták a többieknek tanítani, amit szerettek volna. Tehát ki játszik most egymás ellen? Ókor kontra 20. század. Ruhák, nem? Melyik? Ja, állócsász. Milyen anyagot használtak? Ugye most melyik korszakról beszélünk, a reneszánszból gondolkozatot. Azt mondják, hogy selyán. Mi lesz a megoldás, Betty? Selyán, így van. Azt mondja, what were our first posters about? Miről készítettük az első posztereket, hogy itt vannak a teremben? Az első. Az elsőről, így van. Kezdjük ókor, ugye? Azt mondja, hogy when did Cleopatra live? Mikor élt Cleopatra? Mit mondjuk rá? Ledöbbentek, hogy az ókorban már volt körömlak, vagy hogy tudták magukat sminkelni. Nem volt ez nekik így összekötve, hogy most amit ruhát most ők most varnak, azt valaki kitalálta, azt az anyagot valaki megcsinálta. Megtudtam, hogy például a 20. században milyen ruhákat hordtak. Diákok meg tudják nézni, hogy ami régen volt, az valójában az nem feltétlenül divatja múlt, vagy hogy a mai divat miből merít.